Az első részben a helyes lökéstechnikát néztük, és most pedig megnézzük a célzást, hogy hogyan célozzunk. Ugye az első részben egyenes állást raktunk föl, hogy azon érdemes begyakorolni a helyes lökéstechnika alapelemeit, viszont nézzük meg, mi van, ha szög is van az állásban. Ugye ilyenkor nagyon sokan azt a hibát követik el, hogy telibe lökik akár a célgolyót, vagy egyszerűen teljesen véletlenszerű módon a szélét lökik. Hogyan lehet ezt pontosan belőni? Megint a dákódat használd mérőeszközként, ugye nagyon sokszor használjuk mérésre a dákót, összekötjük a lyuknak a közepét, tehát amiben lövöd a célgolyót, és a célgolyó közepét. Most erre a rúdra, kvázi mint egy ilyen saslik vagy rablóhús, erre a rúdra fog rá menni a fehér is. Jó? Tehát amikor a fehér odaér a célgolyóhoz és koccan vele a találati pontban, akkor ezek egy vonalban lesznek mind a három. Amikor még gyakorolod, érdemes egy másik golyót odarakni, úgynevezett fantomgolyó. Úgy hívják ezt, hogy fantomgolyó, vagy szellemgolyó. Ugye ez az a pont, ahova a fehér érkezni fog. Jó? Tehát ezek most egy vonalban vannak. A lyuk közepe, a célgolyó közepe és a fantomgolyó közepe. Ide ér a fehér. Tehát amikor a fehér ideér, ez így tökéletesen belöki a lyuk közepébe a golyót. Jó, ezek így egy vonalban vannak. És nincs más dolgod, mint a fehérrel ennek a fantomgolyónak a közepét célozni. Jó, tehát ezt nyugodtan gyakorol, senki nem fog megszólni érte, amikor még csak gyakorlod, szépen beállsz a beállásodba, és a fehér golyóval eltalálod a fantomgolyó közepét. Ez gyönyörűen bemegy a golyó. Jó? Úgyhogy ezt érdemes gyakorolnod magadra, mindenféle szögnél érdemes. Egy idő után, ha már jó vagy, akkor elveheted ezt a fantomgolyót. Jó? Utána már nem kell, hogy ott legyen, utána viszont oda tudod képzelni. Jó? Tehát a fehéret különböző helyekre ragd. Én javaslom, hogy a célgolyó az maradjon mindig ugyanott, jó? Hogy egy pontot fixáljunk, és a fehéret különböző helyekre ragd le, különböző szögeket. Jó? És akkor a célgolyó közepét összekötöd, vagyis a lyuk közepét a célgolyó közepével, hátrább húzod a dákódat, és itt lesz a fantomgolyódnak az alja. Vigyázz, mert nem itt közvetlenül a sárga alatt, mert ugye itt akkor ez kvázi benne lenne, hanem egy picit hátrább. Így. Jó? Tehát itt lesz az alja a fehér golyónak, a találati pontban, itt lesz a közepe, itt fog érintkezni a posztóval, itt hagyd benne a dákónak a végét, emeld meg a hátsó végét a dákónak, és forgasd el ezt a fehér golyó közepéig. Így. És így megvan a tökéletes irány. Jó? Tehát mutatom még egyszer, tehát elindulsz így, lyuk közepe, célgolyó közepe, hátrahúzod, lerakod ott, ahol a fantomgolyónak az alja van, tehát ahova a fehér golyó érkezik, és ezt elforgatod a fehér golyó közepéig. Na most ehhez tudsz odalépni 2 lépésben. Ugye a beállásnak a 2 lépése, szépen odamész, tehát megfogod 1, 2, és ezt kell megcéloznod. És akkor szépen a vizírozásokat megcsinálod, hátrahúzod, és ellövöd. És lényegében ezzel a módszerrel sokkal pontosabban tudsz majd lökni. Jó? Tehát mindenféle helyekre rakd fel a fehér golyót. Mindig egyre nagyobb szöget rakjál, tehát mindig egyre nagyobb szöget, utána próbálj a másik oldalon, ott is először csak kisebb szöget, nézzünk meg itt is egyet. Tehát összekötöm a lyuk közepét a célgolyó közepével, leteszem itt, ahol a fantomgolyónak az alja van, elforgatom a fehérig, és ehhez lépek oda. Megcsinálom a vízírozásokat, hátrahúzom, átszúrom, ugye lemaradok, és felállok. Nagyon jó. Nagyon vigyázz a saroklyukakkal viszont. A saroklyuknál van egy ilyen optikai csalódás, ugye itt nem a lyuk közepével kell összekötnöd, mert ha a lyuk közepét nézed, akkor belelóg ez a kis csücsök. Ugye a fehér, és ez a célgolyó el fog akadni a csücsökben. Hanem itt igazából a bejáratnak kell nézni, tehát a bejárat szélességének kell nézni a közepét. Tehát itt. Ez nem a lyuk közepe, viszont ha innen nézzük, akkor ez a bejáratnak a közepe. Úgyhogy ezt kell összekötni a célgolyóval, letenni a másik oldalon, elforgatni, és akkor ezt a pontot kell megcélozni. Hátrahúzom, kilököm, és már is megvan. Úgyhogy ezeket érdemes gyakorolni a saroklyukaknál is, meg a középső lyukaknál is, és garantálom, hogy sokkal több golyót tudsz majd belökni, sokkal pontosabban célzol. Ez lesz majd az alap a későbbiekhez. Köszönöm szépen, jó gyakorlást!